Köszöntöm nézőinket! A Sopron Televízió szerdai híradóját látják. Nézzük fontosabb híreinket. Októberi közgyűlés. A rendesülésen 7, a rendkívüli ülésen 1 napi rendi pontot tárgyalnak a képviselők csütörtökön. Tűzifa. Sopronban és környékén elég lesz a tüzelő a télire. Termeljünk együtt a természettel. 980 millió forint a fenntartható mezőgazdaság megalapozására. A Széchenyi István tanulmányi ösztöndíj odaítéléséről is döntenek az októberi közgyűlésen. A hónap utolsó csütörtöki napján a sürgősségi előterjesztés mellett a rendes ülésen 7 napi rendi pont kerül a képviselők elé, míg egy előterjesztést a rendkívüli ülésen vitathatnak meg. Nyugdíjba vonul Földes Tamás, a Forendo Nonprofit Kft. Ügyvezetője, így az utódjáról születhet döntés a közgyűlésen. Változhat a parkolás rendje a Kazinczy tér és a Király Jenő utca környékén, mivel az ott élők nem tudnak megállni a saját lakásuk közelében. Ha elfogadják a képviselők, ez a terület is a fizető parkoló övezet részévé válhat. A Győri út környékén 2 új utca elnevezéséről születhet döntés, az egyik a likőrgyártók útja, a másik pedig a Czenki utca nevet kaphatja meg. Elegendő lesz a rendelkezésre álló tűzifa mennyisége Sopronban és környékén. A szakemberek szerint növekszik az igény a tűzifa iránt, mert egyre többen fűtenek fával, az erdőgazdaságok azonban csak bizonyos mennyiséget tudnak termelni évente. A kormány idén is meghirdette a szociális tűzifa programot, amelyben az erdőgazdaság is részt vesz. A tűzifának valót termelik ki ebben a soproni erdőben. Az utóbbi években folyamatosan nőtt a kereslet a tüzelő iránt. A tanulmányi erdőgazdaság szakemberei évente 30-35 ezer olyan fát vágnak ki, amely tüzelési célra alkalmas. Ennek a mennyiségnek jelentős része lakossági felhasználásra kerül. Egy része közvetlenül a lakosság részére kerül, más része meg a környékbeli kereskedők, akik a lakosságot ellátják, vásárolják meg. A kereslet ugye ingadozó és nehezen kiszámítható, és hát van egy olyan problémánk is, hogy a termelések nem történhetnek folyamatosan az évek teljes részébe. A tavaszi időszak, amikor a termelések dandárja történik, és az őszi időszak, ennek az az oka, hogy a általunk kezelt erdőterületnek több mint 60%-a tartozik valamilyen szintű védelem alá, és a védett területeken a tenyész időszakban, tehát március végétől szeptemberig tulajdonképpen nem termelhetünk, nem tudunk termelni. Ennek az oka az, hogy a tavasszal kitermelt faanyag a nyár során elkopik, megvásárolják. Az erdőgazdaság az év két időszakában, tavasszal és ősszel dolgozhat a tüzelő előteremtésén. Mivel nem termelhetnek egész évben, az év elején kivágott mennyiség a nyár folyamán elfogy. Ezért ősszel előfordul, hogy nem tudják kiszolgálni az igényeket. Ez azonban a frissen kitermelt fával megoldódik. Az elmúlt évhez hasonlóan a kormány idén is meghirdette a szociális tűzifa programot. Ez mintegy 750 köbmétert jelent az erdőgazdaságnak. Ha az önkormányzatok kérik és megrendelik nálunk ezt a fát, akkor ezt az elkövetkezendő hónapban szintén teljesíteni fogjuk és ki fogjuk szállítani az önkormányzatoknak. A szociális tűzifa területén még van egy másik program is, ez ugyan volumenében kisebb, mint az állami szociális program. Sopron városnak is van szociális tűzifa programja, és hát van egy szerződésünk, ennek keretében vállaltuk, hogy ezt az igényt mi elégítjük ki. Ez is várható, és még ősszel egy újabb csomag. Itt néhány száz köbméterről van szó, amit a Sopron város területén a városon keresztül szállítunk. Azok, akik fával fűtenek az erdészeteknél, illetve a fafeldolgozóban tudnak tüzelőt vásárolni. A legjobb fűtőértéke a bükknek és a gyertyánnak van. Ezek feldolgozottságtól függően űrméterenként 19 és 21 ezer forint körül mozognak. A tölgy, a cser és az akát szintén feldolgozottságtól függően űrméterenként 18 ezer és 20 ezer forint körül kaphatóak.
Október 26-a nyugati szomszédunk nemzeti ünnepe. 1955-ben ezen a napon hirdette ki a bécsi parlament az Ausztria örökös semlegességéről szóló nyilatkozatot, amivel az osztrák állam az utolsó szovjet kritériumot is teljesítette ahhoz, hogy visszanyerhesse teljes szuverenitását. Október 26-a ezért munkaszüneti nap Ausztriában. Mivel a nyugati szomszédunknál dolgozó magyaroknak a csütörtök szabad nap a nemzeti ünnep miatt megnövekedett autós forgalomra és kevesebb szabad parkolóhelyre lehet számítani. Nagyobb sorbanállásra kell készülni az okmányirodákban, a kormányablakban és a bankokban is. A nyúlhús fogyasztásának népszerűsítésére indított kampányt a Földművelésügyi Minisztérium támogatásával a Nyúl Szakmaközi Szervezet és Terméktanács az Agrármarketing Centrummal közösen idén júniusban. Annak ellenére, hogy ennek a jószágnak a húsa nagyon egészséges, hazánkban fejenként mindössze 20 dekagramot fogyasztanak belőle az emberek. A kampány célja, hogy ezt legalább fél kilogramra növeljék. A kezdeményezés sikeres volt, ugyanis eddig 6%-kal növekedett az áruházláncokban eladott nyúlhús mennyisége. Ebből a jószágból a szakemberek szerint is ajánlatos fogyasztani. Nagyon értékes a húsa, tulajdonképpen nagyon magas fehérje tartalommal és igen alacsony zsírtartalommal rendelkezik, nagyon könnyen emészthető. Ezen kívül az ásványanyagok közül kálciumot és foszfort tartalmaz nagy mennyiségben, ami ugye a csontképződéshez szükséges. Ezen kívül még ki kell emelni, hogy vasat és B12 vitamint, ami pedig a vérképzéshez elengedhetetlen, azt nagy mennyiségben tartalmazza. Csaknem 980 millió forintos támogatást nyert a Soproni Egyetem a fenntartható mezőgazdálkodás megalapozására, valamint a jövő nemzedékek számára is elfogadható agrártermelési formák kialakítását célzó kutatási projektre. A Soproni Egyetem partnere a kutatás során a Kaposvári Egyetem és a Dunaújvárosi Egyetem. A projekt kedden délelőtt vette kezdetét. Az alapja ennek az egésznek, filozófiai alapja az, hogy egy területnek nagyon sokféle hozama lehet. Nem elégséges, ha csak erdészeti, vagy csak mezőgazdasági hozamról beszélünk, hiszen a hozamok halmozódnak, ugyanazon területről többféle javat is megtermet, vagy megtermelhető javat is le lehet emelni. A Soproni Egyetem új projektjét mutatta be az intézmény rektora kedden a program nyitó konferenciáján. A Termeljünk Együtt a Természettel, az Agrárerdészet, mint új kitörési lehetőség című pályázat csaknem 980 millió forintos támogatást nyert el. Elsődlegesen az agrárerdészetnek magyarországi alkalmazási lehetőségeivel foglalkozik. A projekten belül nagyon sok, nagyon széles kutatási témák között kiemelkedő az agrárerdészeti rendszereknek, mint termelési formáknak, ökológiai potenciáljának a vizsgálata, vadgazdálkodási lehetőségeknek a vizsgálata, illetve különböző ökonomiai, gazdasági, a térség vidék megtartó képességének a fejlesztését lehetővé tévő kutatások. A program céljai között szerepel az is, hogy az intézmény bekapcsolódjon a témában folyó nemzetközi kutatási programokba, valamint saját kutatásaikban is alapul vegyék a nemzetközi tapasztalatokat is. Az eredmények várhatóan megkönnyítik az agrárgazdálkodók mindennapi életét is. Ezek a rendszerek elsődlegesen még Nyugat-Európában, illetve Dél-Nyugat-Európában elterjedtek, de a klímaváltozás miatt Magyarországon is egyre több gazdálkodónak kell afelé fordulni, hogy az olyan területeik, amelyek akár gyenge mezőgazdasági adottságokkal bírnak, vagy különösképpen az a szájnak itett területek, ezeken a területeken bevezetve az agrárerdészeti rendszereket vélhetően jobb anyagi kondíciókkal bíró termelést tudnak megvalósítani. A projektben a Soproni Egyetem partnere, a Kaposvári Egyetem és a Dunaújvárosi Egyetem, valamint külső partnerek is együttműködnek az intézményekkel. A kutatásokban az egyetem fiatal kutatói, doktoranduszai, valamint végzős hallgatói is részt vesznek. Újabb győzelemmel gyarapodott a Sopron Basket mérlege az NB1-es női kosárlabda bajnokság 5. fordulója után. A Novomatic arénába ezúttal a Ceglét látogatott, akik az első két negyedig jól tartották magukat. A szünet után a Sopron feljavult védekezésének köszönhetően nagyarányú 84-51-es diadalt aratott. Tartalékos kerettel érkezett soproni vendégjátékára a Novomatic arénába a Cegléd.
Ennek ellenére a vendégek az első két negyedben tudták tartani a tempót fegyvernekiékkel, nem adták fel a küzdelmet a 11 pontos különbség ellenére sem. A szünet után azonban a játékképe megváltozott, a hazaiak védekezése masszívabbá vált, 8 szerzett ponton tudták tartani a Ceglédet a harmadik negyedben. A folytatásban már csak a differencia nagysága volt a kérdés. A végére magabiztos 84-51-es arányú győzelmet aratott a Sopron Basket. Nagyon nehéz mérkőzés volt egészen a szünetig, a Cegléd keményen dolgozott, nem adta fel. Próbáltunk nyomást helyezni az ellenfélre, gyorsan futni, könnyű kosarakat szerezni, mely összejött a szünet után. Örülök a győzelemnek, de néhány dolog miatt elégedetlen vagyok. A csapat kiemelkedő alakja, Fegyverneki Zsófia szerint a második félidei védekezés hozta meg a sikert a hazaiaknak. Azt gondolom, hogy a meccs elején a védekezésünk nem volt olyan szinten, amit megbeszéltünk, és amit szerettünk volna, és hogy ez a második negyedbe egyre javult, úgy tudtunk egy nagyobb különbséget kialakítani, illetve a meccs végén is ez volt a döntő, hogy amikor jól védekeztünk, gyorsnyitásokat tudtunk dobni, és azt hiszem, hogy ez döntötte el a meccset. A hétvégi győzelem után újabb Euróliga forduló következik. Szerdán a címvédő, 20 meccs óta veretlen Dinamo Kurszk csapata látogat a Novomatic arénába. 4-0-ás vereséget szenvedett a soproni VSL labdarúgó csapata hazai pályán az NB2 14. fordulójában. Németh Szabolcs tanítványainak a listavezető MTK volt az ellenfele, akik már az első félidőben eldöntötték a találkozót. Nem sikerült a meglepetés, az SVSL gárdájának hazai pályán a bajnoki tabellát vezető MTK ellen kellett volna vitézkednie. A vendégek már a mérkőzés elején döntésre akarták vinni a dolgot, és a 7. percben egy szépségdíjas Repka gólnak örülhettek a fővárosiak. Az eredményes játék tovább folytatódott, hiszen a 35. percben ismét betalált a vendégcsapat, egy szép támadást követően Gera kotorta a labdát a hálóba. A két csapat közti differencia a félidő legvégén tovább nőtt. A 44. percben újfent Gera volt eredményes egy megpattanó szabadrugás után. 3-0-ás MTK vezetéssel zárult az első 45 perc. Vendégtalálatból a második játékrész elejére is jutott, az 50. percben a rutinos Kanta egy szabadrugás után helyezte a labdát a rövid felső sarokba, ezzel be is állítva a végeredményt. A soproni VSE-nek apró lehetőségei adódtak ugyan a mérkőzésen, de nem tudta felvenni a versenyt a végig magabiztos támadó futballt játszó MTK ellen. Soproni VSE, MTK Budapest 0-4. Próbáltunk volna meglepetést okozni, de gondolom, hogy megidáltan nyert MTK, hiszen sokkal jobb lehetőségekkel rendelkeznek, mint mi. Úgyhogy ott vágnék, és sok sikert kellnek a jövőben. A lila-fehérek a javítás reményében idegenbe utaznak, Sifterék ellenfele a 16. helyezett Moson-Magyaróvár lesz. Most megmutatjuk, milyen időjárás várható, majd szerda este című műsorunk következik. Kedves nézőink, Önök a Sopron Televízió szerdai híradóját látták. Műsorainkat megtalálhatják a sopronmedia.hu oldalon. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Csütörtökön több lesz a felhő felettünk, de néhány órára kisüt majd a nap, a nyugati szél megélénkülhet. A hőmérséklet 15 és 19 fok között alakul majd. Az időjárás előrejelzést támogatta a Gyesebb ZRT.